Indíts oda. Ja. Na szóval, menjetek oda középre. Úgy oda, oda. Oda, közel a természethez. Az Igen. jó. Már egy kicsit, mindegy, menj valamelyik irányba. Ja, már megy. Abba, igen, még egy kicsit. Jó. Még egy kicsit. Ott jó. Ott a közepe. Oké. Már megy? Akkor menj vissza egy kicsit, most már mehet. Jó. Így jó. Elnök. Akkor nem volt. Akkor jól megoldottuk. Jó, de volt madzagunk. Jó ez, jó. Elejétől játszottam. De ez rohadt játszottad elején. Várjál, ez még jó lesz. Jó lesz, hagyjad, ne kapcsold ki. Szerintem borzalmas. Szinte már álljunk vissza a heteti pozíciónkba. Még itt a spár 79 forintos. Ezt figyeltem. Nagyon jó. Most kezdődik akkor. Ez támogatott minket. Meg ez, a spár. 79 forintos ájszél. Igyátok, nagyon finom. Mindig jó a doboza. Jó minőség. Legjobb. Hülye gyerek! Jó. Nem állunk oda, oké?